Tegnap voltam lakásnézővel. Ugye előtte az applikáción, ahol találtam a lakást, ugye beszéltünk a sráccal, aki hirdette, minden okés volt. Kicsit túlságosan ragaszkodott hozzá, hogy élőben nézzem meg, de hát mondom, biztos akar lenni benne, hogy minden jó nekem. Aztán úgy pár órával a találkozásunk előtt küldött egy kontaktkártyát, hogy azt hívjam fel, azt a kontaktot, akit ő megadott. Na most ennek a kontaktnak a profilképe az egy símaszkos, símaszkos, síszemüveges valaki. Úgyhogy hát nyilván azért, hogy könnyebben megismerjük egymást, egyértelmű. Na mindegy, az én profilképem az arcomat tartalmazza, szóval legalább ő tudta, hogy kit keressen. Ugye odaérek, beszélünk, és akkor kérdezi, hogy melyik lakás érdekelne. Hát mondom az, amit a srác hirdetett. És akkor azt mondja, hogy hát körbevezet először. Mondom, jó, oké. És hát mutatott körülbelül 5-6 lakást, de egyik sem nézett ki úgy, mint ami a hirdetésben volt. Sőt, kicsit ilyen, hát viszonylag lepukkadtabbos, vagy nem is tudom, hogy mondjam. Másik nagy dolog, ami nekem volt, hogy mindegyik lakásban ilyen, ahogy belépsz, ilyen iszonyat cigifüstszag, vagy cigiszag volt. Igazából az utolsó lakásba, amit mutatott, gyakorlatilag be sem léptünk, már elkezdett bagózni, szóval nekem ez eleve már kizárók volt, csak hát ugye érdekes, hogy egy bizonyos lakásra jelentkezem, és akkor így, hát nem mondanám, hogy teljes átvágás, vagy ilyesmi, de azért úgy kicsit mégis, vagy nem tudom. Amúgy alapvetően, ha ilyen szituban vagyok mondjuk más országban, akkor nem hiszem, hogy elmentem volna, még ha nagyon tetszik is a lakás. Viszont itt Kínában gyakorlatilag minden négyzetmilliméterben van kamerázva, szóval nem igazából aggódtam amiatt, hogy eltűnök, mert én nem simaszkban mászkálok körbe, hanem ugye csak itt simán így az arcomat minden kamera veszi. Tényleg mondom, az utcán is, tehát mindenhol, az ilyen magánépületekben is. Nyilván ott a saját biztonsági rendszerük, de itt a lakásban is, ahol most lakom, folyosó is be van kamerázva, a lift is be van kamerázva, lent a recepciónál is be van kamerázva. Ugyanez volt egyébként abban az épületben is, ahova mentem ezt a lakást nézni, szóval tudtam, hogy így nagyon nem tudok eltűnni, még akkor sem, hogyha ő símaszkban van, én meg nem, mert legalább engem megtalálnak, ha őt nem is. És amúgy érdekes ezen a Versi nevű lakáskereső applikáción, hogy nagyon sok a profilképe egyébként egy állat, általában kutya vagy macska, vagy pedig olyan, hát selfie-szerűség, hogy hát igazából nincs rajta az arcuk, mert mondjuk egy ilyen nagy baseball sapka van, ami kitakarja gyakorlatilag az egész arcukat, így nem tudom, körülbelül a szájuk felét látod meg egy kicsit az arcukból, vagy nagy kalap, vagy ilyen félhomályszerűség, vagy tényleg valami a kezüket érakják, vagy valami. De amúgy tényleg nagyon kevés olyan profillal találkozom, ahol így tényleg rajta van az arcuk, úgymond ilyen kvázi igazolványképszerűen. Nem tudom, igazából ez érdekes. Úgyhogy így találkoztam egy símaszkos főbérlővel.